Ónodi Károlyné vagyok, Makón élek, 80 éves elmúltam. A problémám biztos, hogy családi okból kifolyólag kezdődtek. Amikor már észrevettem, akkor valóban letört voltam, rossz hangulat, fáradt voltam. Mikor hallottam ezt a gombát, először is azt kutattuk, hogy hol lehet ehhez hozzájutni, és hogy milyen hatásai lesznek. Mikor megvolt, utána mentem el az orvoshoz, és akkor megcsinálták a biopsziát. Hát az orvos nagyon leszúrt, hogy későn jöttem, de már akkor nagyon rossz hangulatban voltam, nagyon voltam soványodva, nagyon rossz helyzetben voltam. Alig telt el egy pár hónap, még rosszabb lett a helyzet, mert kiderült, hogy elsődleges vagy másodlagosan melldaganat, azt nem tudom, csak hogy van egy petefészek daganatom is. Az olyan nagyon gyorsan történt, mert nagyon rossz állapotban voltam, hogy szinte pár hónapon kerül, 2 hónapon belül be is kerültem a klinikára, Szegeden megműtöttek, mondták, asszonyom, kivettük a daganatot, de magának sugár, meg kemó, meg jaj, mondom, hát én alig lézengtem a műtét után. Nem is hívtam föl őket. 2 hónap múlva visszahívtak, hogy nem jelentkeztem a kezelésre. Hát úgy gondoltam, az nagyon csúnya dolog volna, bementem és közöltem, hogy nagyon köszönöm, de én örülök, hogy élök, nem kívánok élni a lehetőséggel. De már akkor a szomszéd kislány, nagylány, megkértem, hogy, mert nem olyan nagyon tudok én a számítógépet, tehát én ott nem nagyon boldogultam el, hogy keressük meg ezt a gombát. És ott volt telefonszám, innen már egyenes volt, fölhívtam, és elmondtam, hogy milyen problémám van. Mondták, hogy jó helyen járok, ők tudnak nekem segíteni, megkérdezték, milyen jellegű a betegségem, és akkor ezt a gombát ajánlották, ezt az Optimixet. És elmondták, hogy 4 fajta gomba van belőle, milyen az árak, milyen föltételek, hogyan szállítják, és az egyebeket. De úgy gondoltam, be kell próbálnom. Szinte 1 hónap, 2 hónap telt el, úgy kezdtem érezni magamat. Nem gondoltam a bajomra, a bánatomra, a problémámra, majd, hogy nem visszaállt a hangulatom, minden visszaállt, ugye jó pár kilót légfogytam, azt is visszahíztam. Hát nyilván egyesével rendöltem előbb a gombát, aztán rafinált lettem, mert most már 2-3 az állítás, még a költségek miatt. Meg mondom, nehogy véletlenül valami történjön, és ne jussak hozzá, mert én érzem, hogy nekem ennélkül én már rég meghaltam volna. Biztos igaz. Elmentem az orvoshoz, és akkor ott megint kikaptam, nem jött, jaj, hamar, gyorsan, a CT-t, meg mit tudom én, csontszirítás, meg csont, nem tudom mit előírta, és akkor elmentem a CT-re, a kontrasztanyagos CT-re. Hú, és leírták a gyógykezelés hatására, kisebbek lettek a daganataim, a petefészeknél nem nőtt ki a daganat. Én ott ültem és hallgattam, mondta a főorvosnő, hogy nem mondom, hát miről tetszik beszélni? Hát ide van írva. Azt mondta, hogy gyógykezelés. Mondom, milyen kezelés? Hát tetszik tudni, hogy nem veszem fel a tablettát, se szedök, olyan beteg lettem. Mondtam neki, hogy nem. És eljöttem. Aztán csak idegesített, mert ezek a csomók változtak, éreztem, hogy húzódik. Akkor csak elmentem a házi orvoshoz, hogy legyen olyan kedves, egy ultrahangot, hasi és ultrahangot szeretnék kérni. Azzal megbeszéltem a házi orvossal. Itt következett a problémám. Elmentem a hasi ultrahangra. Hát ott nagyon keresték, hogy hol van a daganat, nyomkodták, már mondom, az asztal alatt jön ki hogy hívják, mert csak azt mondta a főorvosnő, hogy nem találja. A hasamban nem talált semmit. A másik következő táncsportban volt, vagy következő lépésben a ultrahang. Hogy én érzem, hogy a csomó, és eddig itt volt egy pönty, most átment a másik oldalra, de most azt is láttam, hogy itt elmúlt, és most a másik oldalon is felszívódik a pönty. Hogy ez mit jelent? De én úgy gondolom, hogy csak jót jelent. És akkor ennyi, nem tudok. De sajnos csak azt tudom mondani, ha ezt nem, azért mondom, most már 4-esvel rendölöm.
hogy néhogy véletlenül kicsúszak belőle, mert másra nem tudom fogni. Én nem szedök semmiféle gyógyszert, nyilván, hogy vannak az étrendkiegészítők, a vitaminok, azokat szedem, és ez van, és nincs más.